Na, hát sziasztok, srácok! Itt vagyunk a mai videóban, és a mai videóban játszani fogunk. Egy olyan csodálatos játék hozott ide engem, ami olyan, ami giroszozni kell, és egy mosolygós fehér alakot nem szabad kiszolgálni. Én ezt a játékot már kibóbáltam úgy, hogy nem vettem fel videóra, de nem bóbáltam ki, csak ki akartam volna. De inkább ezt felvettem most videóra nektek, hogy jobb legyen, és én is jobb legyek, és hát jobb legyen minden. Na, kezdjük az egész játékot azzal, hogy te betöltödik, és játszani fogunk. Nem fogok befosni, hogy kellene. Na, hát itt vagyunk. Már láttam ezt a videót. Már. Ezért is megtetszett minden játék. Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk. Let's start with the basics. Step 1. Turn on the grill. Customers just kapcsoljuk, és itt valami majd le fog ide baszni. everyone know you're ready. Ahol nem szabad. Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, Téged. just like we are. Ez nem baj. Na, hát akkor csináljuk azt, hogy csináljunk húst. Nincsen, ez meg kell. Jó van, hús, és most megvárjuk az egyikőket. And while you wait, feel free to watch TV. Na, kezdődik. Na, hát akkor jöjjön valami. Mindig nem jött senki. Mindjárt jönni fog. Hallom, még itt véget. Na, jó napot. I work at the gas station nearby. Jó, te nekem ne dumáljam, megpofázzam, hogy beverek. Sure thing, 150. Gec. Amúgy, srácok, ismeritek a Fredbear játékot a Hello Neighborbe? Majd ha jól tudjuk mindennek csinálni jól, akkor játszani fogunk olyat videóba. Csak egy kicsit béna vagyok a Hello Neighborbe. De aki írjon nekem kommentbe, hogy miket csináljunk, majd ezt mondtam, lássátok. Damn, better than our Ezt mondtam, hogy valami szar, vagy fasz, vagy mi. Jó, nem beszélek csinálni, ezt a videót nem tétse a YouTube, mert elgöröm. Ezt menetre könyvelni. És mert ha hazamennénk, itt valami szar ki fog ugorni onnan a szarból. Hey, one shawarma, please. That's 150. Great, thanks. It already smells amazing. Смачнее крепче. Кидаете в пробнее, Ez volt, ez jó szar. Jó, az itt a vendégünk itt jön. Itt éhen kórasz, ez is. Csináljuk kaját. Pipak.
7 napot én nem fogom hasonlóak túlélni. Szerintem a harmadik nap az már sok nagyon. Here's your order. Jó. Thanks, this totally made my evening. Nem azt mondta, kell inni valót? Azt hallottam én. Csak most nem figyeltem oda az angolhoz, azért pedig tudok angolul. Hát... Neki nagyon beszoktam mindig fosni. Jó napot. One shawarma. Haven't eaten Ne since lunch. beszéljetek már, mondjátok gyorsan, ezt All hogy right, that will be csinálom. 150. Egyre fosom. Here you go. Ne, nagyobb, smells nagyobb. amazing. Ez a föld alattból van, vagy az a vér, vagy izéje, teste, vagy valami. Nem tudom. De szerintem már itt lesz mindjárt az emberünk. Kérni fogja az ennivalóját. Jöjjön már amelyik kell. Bro, legyen már valami, azt tudok, de bazd meg! Az pálinkásan bejön ide. Aj, tudni fogom most itt sok. Ezt nagyon fogsz. Jó. Mindig nem féleltes amúgy annyira. Hire one shawarma. 83, 84, 85. Trading is Milyen nothing így without megy nekem az időm, hogy itt látom a gépen hány óráig baszakszok. Jó. 15, 100, 15, 100. 15, 100. 15, 100. Hát ez nagyon kevés, uram. El fog fogyni a hús. Leszarom. És kell a hús. Here you go. Ez a szalmi mindig nem nő. Mindig én With this leszarom. shawarma, I reach true strength. Így az, hogy a figyelem, akkor nem nő fel annyira. Jaj, nem. A kis mocskos gyerek! És nézzétek! Azt mondja, amikor majd felnől, ha ő se oda megyek, akkor bántani fog, és akkor most ezt a szartot fogom kacsolni. Mi nem ide teszik akkor. Jaj, pont az buszgíraszt is hogy fogok innen elvenni. Jaj. De bazd meg, te is akkor miért nem szólsz, na? Van hús, jó. Late dinner. For me, yes. My kids already ate, but I Jaj, ne! still cook after today. Ezt tudom, még amikor felfogad a szarat, szerintem.
Ez nekem minden fog izélni, rábaszok a fejére. Úgyhogy ez olyan ijesztőnek néz ki, bazd meg. Én nagyon félek ezzel játszani, amikor tesz a köcsög. Haverem. Csak így hús kell. Figyeld. Figyeld. Egyre nagyobb. És ez meg tud támadni. Ez köcsög, tokorodjál majd, az még Jézusom. Nagyon félek ettől a szartól. Az van, ez fel, beszarok. Mit szarok be? Menjél már! Na, végre. Nem félek tőled, köcsög. I hate one shawarma, please. Sure out for a late walk? Honestly, it's kinda scary out here at night. But well, your shawarma's worth the risk. Got it, that'll be 150. Just a moment, it will be ready. Mondta, hogy lesz a fehér alak, az a szar. Annyi kell neki vizet. És én azt sem tudom, hogy milyen vizet adjak neki. Amikor itt nincs is víz. Hogy ez mi a szarom? Az hagyma. Nem tudom, az most hagyma, vagy azért... Beszoktad. Nagyon ijesztő. Jó, ezt én tudom még. Amikor van az a... Figyeljetek, az izé arc. És az a szellem izéje. Jó. Thanks, now the shadows don't look that bad. Anyálatni érzés. Tényleg, rácok, ti nem nyomjátok azt a játékot? Úgy játszani, játszott már vele. Ne szarom, hogy mit csináltok. Tessétek, amit akarok, hogy nem szarok vele. Tetsz, most ezt hogy nyomjam meg? Megint egy erős embernek nézzük. Two shawarma, please. One for my buddy. Got it. 300 Nem akarom anna, hogy legyen, mert akkor megtámad. Ugye már játszottam addig 2 napig, csak amúgy elmondom már nektek. Játszottam úgy már 2 napig vele, de direkt többet nem tudtam játszani, ennek voltam. De direkt inkább azt szenvedett is, hogy inkább nem, mert itt a YouTube. Anyádat. És akkor nem kell írni való. Nem kell neki. Kell még egy rossz neki? Nem tud. Kell még egy. Csinálok. Csak egy már egy. Csak dolgotom. Ha nem van ezekre, akkor felnőm.
tudjatok, hívogatnak itt egyből engemet. Nem értem, hogy minek hívogatnak. Nyolc, megijesztettem. Nem értem, minek hívogatnak, de remélem nem is láttátok, hogy ki volt az, mi a szám. Here's your shawarma. Ja, nagyon Thanks, hó. man. He'll be jealous I got the bigger one. Csináljak veled. Aj, bro. Ezt nem kéne, hogy lájúban vagy. Hát lesz egy olyan videó, amikor ilyen GTA-s videó, ilyen mítosz. Nem biztos, de lehet. Tudjátok, van Xboxom, és azt az Xboxot fel tudom kötni a gépre. One shawarma. Don't really Anyád. like it's off. Alright, that will be Na, 150. akkor ennyi volt ez a videó, majd folytassuk a második részbe. Ennyi volt ez a videó, nyomjatok lájkot, és hát iratkozzatok fel.